Sziasztok! Ikerlángok jelenlegi helyzetét nézzük meg, hogy mi újság velük, mit lehet róluk tudni, hogy áll a kapcsolatuk. Az én értelmezésem szerint ikerláng kapcsolódás egy férfi és egy nőnek a kapcsolata. Itt nem lehet más nem, mert hogy ez egy valójában égi küldetés, aminek az a lényege, hogy ők azért találkoznak, hogy azt a feladatot, amit erre az életre kaptak, azt mindenképpen csinálják meg, és ebben segítsék egymást, és ehhez hát elég nehéz általában az út, amit nekik be kell járniuk, és az ikerláng kapcsolódás az én értelmezésem szerint egyáltalán nem valószínű, sőt, nagyon kevés esetben valószínű, hogy egyáltalán átalakul normál emberi kapcsolattá, tehát együttélős kapcsolattá, ilyen hagyományossá, fiatalkorban meg szinte, alig-alig. Nem is hallottam még annyira alig. Szóval nem hallottam még róla, hogy sikerült volna, de hát kizárni nem zárok ki semmit sem. Szóval az ikerláng kapcsolódáshoz egy ilyen különleges, de csodálatos. Nagyon megpróbáltatás sokkal teli, de nagyon különleges érzéseket kínál, úgyhogy ezt valószínűleg csak azok tudják, vagy akarják végigcsinálni, akikben nagyon az elhatározás, és még ők is menet közben akár nehézségeket élhetnek meg. Úgyhogy egy ilyen kapcsolódás, az ikerláng kapcsolódás az én véleményem szerint, az én tudásom és tapasztalatom szerint, de bárki megnézheti, aki úgy gondolja, mert biztos, hogy lesz benne olyan, amit akárki a saját kapcsolatára vagy a saját életére fel tud használni. És akkor mielőtt belekezdek, akkor előtte emlékeztetlek benneteket, hogy még vasárnapig, tehát 7-éig, inkább így mondom, 7-éig van lehetőség arra, hogy az 50%-os kedvezménnyel éljetek. A leírásban minden info ott van. Nem baj, ha nem kíméltek. Megoldjuk mindenkinek, mert nyár van, és akkor sokan mennek nyaralni, úgyhogy nagyon jól be lehet osztani idő szerint, hogy kinek mikor lenne jó. Úgyhogy ennyit erről, és most akkor kezdjük, lássuk azt, hogy mit lehet tudni ennek az ikerlángnak a jelenlegi helyzetéről, a kapcsolatuk jellegéről, hol tart ez a kapcsolat, mit lehet erről tudni, lássuk. Hol tart ez a kapcsolat? Nos, tulajdonképpen ebben minden benne van. Nagy a szerelem a kapcsolatban, tele van akadályjal, de ők tulajdonképpen egyenlőre tartják magukat az ígéretükhöz, annak ellenére, hogy pillanatnyilag hátat fordítottak egymásnak. Hát körülbelül ennyi. És ez azt jelenti, hogy valószínűleg ők egy olyan szakaszt élnek meg, amikor külön kell fejlődniük. És ebben a szakaszban az egyik fél, aki a tudatosabb, aki azt vállalta magára, hogy ő lesz az, aki a tudatosabb utat járja, és majd aztán ebben a tekintetben segít a másiknak, az pontosan tudja, hogy merre van, és pontosan tudja, akár itt, ő van itt és nézi. Még a másik fél egyáltalán nem biztos, hogy egyáltalán már ide eljutott, hogy ilyeneket nézzen, lehet, hogy a másik fél még abszolút tagadja a láthatatlan világ létezését, vagy az is elképzelhető, hogy vannak neki képességei, és azt tagadja, mert olyat is láttam már, hogy hiába vannak meg a különleges képességei,
akár azért, mert gyerekkorában rászóltak, hogy ezt nem, ilyet nem mondunk, meg ilyet nem csinálunk, meg ne hazudozzál. Szóval nagyon sok ilyennel találkoztam, akiknek azért fejlődött vissza a képessége, illetve nyomja el ő maga, mert így reagáltak rá, amikor ő kicsi volt, és amikor erről ő próbált beszélni. Úgyhogy itt azt látom, ez egy olyan külön fejlődés, hogy aki a tudatosságot választotta, neki nagyon erőteljesen erre kellene fókuszálni, mert én legalábbis úgy látom, eddig úgy tapasztalom, hogy ahogy ő fejlődik, a másik ezt érzékeli, és egyre nagyobb benne a csatlakozási vágy. És én úgy gondolom, hogy az isteni időzítés, amiről már korábban beszéltem, hogy az nem egy időponthoz kötött, hanem egy bizonyos feladat vagy fejlettség megszerzéséhez, illetve elvégzéséhez, és a tudatosodás útján lévő, vagy igen, fél, az jelentősen le tudja rövidíteni ezt az időszakot, de ahhoz neki nagyon keményen kell öntisztítani, saját magába belenézni, és mindent, amit a másik fél tükröz neki, azt magában tisztítani, mert valamilyen szinten így a másik fél is kapja meg azokat a tisztulásokat, amit ő elvégez, és ezáltal segítik egymást. No, de akkor megnézzük, hogy mi itt ez az ellenség. Mi ez az ellenség itt? Lehetséges, hogy az volt az oka tulajdonképpen a különválásnak, hogy ők, például a tudatosodó félnél gyakran előfordul az, hogy elkezd erről beszélni a másiknak, akiben meg ott van az ellenállás, amit az előbb mondtam, hogy lehet, hogy még arról a képességéről sem beszélt, mert hogy annyira letiltották őt erről, és ezt így elfogadta, és ez is taszítja mondjuk a másikban, tehát nagyon érdekes ez az egész, és fontos, hogy ezt tudjuk a másikról, hogy ő ehhez hogyan áll, és hogyha nem áll még készen, akkor ne erőltessük, hogy de ez így van, meg ez így működik, hanem hogy hagyjuk őt. Majd rá fog jönni magától, rá fog jönni arra, hogy valahogy másképp is kommunikálunk, mint a beszéd által. Tehát, hogy lehet, hogy én tudom, hogy ő hogyan van, hogy lehet, hogy én ilyen bizonyosságokat megélek. Szóval, akik ilyen ikellán kapcsolódásban vannak, a kevésbé tudatos fél is egy idő után kezd ráeszmélni, hogy ez itt valami más. Ez itt kicsit sokkal több. Arról nem is beszélve, hogy elképesztően nő benne a vágy, ami tehát a másik után, amit mondjuk az égiek azért nagyon segítenek, illetve ők azok, akik létrehozzák kettejük között a találkozást, és akik meg is akadályozzák, mert, mint mondtam, annak is az is úgy körülbelül meg van tervezve, hogy mikor találkozhatnak, mikor van ösztönző hatása a találkozásnak, és mikor vetné visszába a kettejük kapcsolatát, és amikor például visszávetné, akkor bizony megtörténik a különválasztás, hogy ne csökkenjen például az ő tudatszintjük. Mert ugyanis, amikor például először találkoznak, akkor azt tapasztalható, hogy a tudatszintjük automatikusan felugrik. Hát időnként a csillagos égben. És ennek van nagy szerepe az ő küldetésükben, az ő feladatukban, és amíg a tudatosabb fél fel nem fedezi ezt a magasabb tudatszintet, meg hogy ezáltal mire képes és milyen módon nyilvánul meg az életében, addig nem szabad, hogy leessen, mert ez lesz majd ahova neki vissza kell kapaszkodni, ami az elérendő cél, az egyik elérendő cél lesz, de ez ilyen nyilvánvaló cél. Úgyhogy
Ez is egy jellemzője, úgyhogy aki ilyesmit kapcsolatban van, akkor az nyugodtan figyelje meg, hogy mik vannak, mik történnek vele. De akkor most megnézzük, hogy mit tudhatunk meg az özvegyasszonyról, mármint a női félről, hogy mi történik benne, vele. Hát lehetséges, hogy ő most nagyon maga alatt van, már egy jó ideje. Az is lehet, hogy nem úgy alakulnak a dolgai, vagy akár elveszhetett ebben az önismereti útvesztőben, és nem tudja a kiutat, nem tudja, hogy merre menjen, vagy még ez nem jutott el a tudatáig, és csak bánkódik a másik után. Tehát lehet, hogy ő még nem ismerte fel, hogy ezt kell csinálnia, és csak tengleng a világban, céltalanul, és nem tudja, hogy most akkor mi legyen. És akkor az özvegy férfire is kérek. És az ő esetében pedig az jön ki, amit az előbb már mondtam, hogy újra és újra iszonyatos erővel föllángol benne a vágy, amit hát lehet, hogy megpróbál szavakba önteni, vagy valahogyan kikommunikálni, vagy megpróbálja ésszel visszanyomni magában, de hát ennek elég kevés esélye van, hogy az sikerüljön, mert ez az egyik eszköz ahhoz, hogy őket úgymond egymáshoz vonzzák, ez a nagy vonzó erő, és ez így lett gyárilag megtervezve. Erre nekünk embereknek szerintem az én véleményem és tudásom alapján nincsen hatásunk, csak így emberileg próbálkozhatunk arra, hogy én nem törődöm vele, de igazából ez nem működik. És akkor megnézzük, hogy mit gondolnak ők egymásról. Mit gondolnak egymásról? Mert nagyon fontos, őnáluk különösen fontos, aki a tudatosabbik félnél legelőször, hogy elkezdje az egóját visszavágni. Már úgy értem, hogy visszavágni, hogy ne legyen annyira gondolatcentrikus, ne annyira a gondolkodásra határozza meg az életét, az elhatározásai, az akarom, én ezt szeretném, én azt szeretném, tehát ameddig ilyen szavakat használ az ember gyakran, akkor ott nagyon-nagyon erős az ego. És alapvetően náluk a cél, hogy ez így egy egészséges szintre visszahúzódjon, és akkor megnézzük, hogy most ők mit gondolnak egymásról, ez az ikerlánk pár hogyan gondolkodik egymásról, és kettőt kérnék mindkét fél részéről, először a férfinál, hogy ő hogy gondol a női párjára. Hát úgy látom, hogy belebetegszik a sok akadályba, és a nő hogyan gondol a férfire. Állandóan azt gondolja, hogy milyen szerencse, hogy végre találkoztak. És mint mondtam, a férfinál pedig ő szinte belebetegszik abba, hogy mennyi akadály van, mennyi nehézség van, ami kettejük közé áll, és akkor itt most a betegségre kérnék szépen. És az ellenségre is kérek. Amint az előbb mondtam, itt a férfinál ki is jött, tehát ő tulajdonképpen amiatt érzi rosszul magát, mert ő meg akarja tagadni azt, amit a lelke pontosan tud. De igazából engednie kellene, hogy megélje azt a mély szerelmet, azt a mély
szeretetérzést, és ez nem az a szerelem, amit így általában élünk, amikor rózsaszín köd van, hanem ez egy olyan isteni szeretet, egy olyan isteni szerelem, amit nem lehet szavakba önteni, egyszerűen lehetetlen megfogalmazni, hogy milyen érzés, de a legteljesebb szeretetérzés, amit az ember valaha is tud érezni, vagy valaha is érzett. És az látszik még itt, hogy a gondolataiban ismét megjelent a vágy. Megjelent az, hogy mennyire vágyik a beszélgetés, a kommunikáció, az elköteleződés, vagy hogy együtt legyenek egyáltalán arra. A női fél részéről pedig, mint mondtam, hogy állandóan gondolkodik, állandóan a sorsot faggatja, esetleg állandóan azon agyal, hogy mi történik itt, miért így van, miért az történik. Úgyhogy megkérdezzük most, hogy mit jelent itt még a gondolat, erről mit tudhatunk meg. És a szerencsére is kérnék. Itt a gondolati szinten nála is megfordul, hogy mi van, hogyha távolság van, hogyha a távolság alatt elveszti a másik felet, hogyha nem maradnak meg ők egymásnak. Mi van, hogyha a másik fél az mondjuk jól érzi egyedül is magát. Na most ez még mindig az egónak a túlműködését mutatja, mert amikor az ikerláng egy határt elér, mindegy, hogy melyik, akkor onnantól kezdve csak a bizonyosság van benne, és nincs benne kétség, hogy most mi van a másikkal, és miért úgy van, és miért azt csinálja. Ez egy nagyon jelentős határ. És ahhoz viszont, hogy ezt a határt elérje valamelyik, ahhoz már egyrészt az egót vissza kell venni, másrészt a teremtőben való hitnek kell mindent megelőzni. Mert az, hogy bennem van a bizonyosság, az azt is feltételezi, hogy tudom, hogy minden ugyanakul, pontosan úgy, ahogyan annak lenni kell, ahogy meg van írva, és én csak akkor tudok felszabadulni ezektől a nem mindig kellemes megélésektől, hogyha haladok előre, és minél jobban, minél gyorsabban túljutok egy-egy feladaton, és akkor utána könnyebb és szebb. És akik valamennyire már előrébb járnak, azok tudják, hogy bizony van ennek aztán szép szakasza is, még akkor is, hogyha külön vannak a társtól, már nem annyira fájdalmas, nem annyira frusztráló, és itt olyan, mintha ez a női ikerláng még nem tartana itt. Ő még nagyon az ego fogságában van, és még nagyon leköti a távolság, meg az aggodalom, a hogyan, meg a miért miatt, és ő neki azt hiszem, hogy ez a következő nagy lépcső, amit meg kell másznia. És akkor megnézzük, hogy akkor mit éreznek egymás iránt, milyen érzéseik vannak egymás iránt ennek az ikerlángpárnak, erre vagyok kíváncsi. És megnézzük, kettőt kérek ismét, a férfi mit érez a női párja iránt. Erre kérnék szépen 2. És a nő mit érez a férfi iránt. Hát a férfi azt érzi, hogy ő nagyon szerelmes, és nagyon-nagyon vágyik. Hát most 3 kérdés volt, és mind a 3-nál itt van az egyértelműen nagyon erős vágyakozás. A női fél részéről viszont
itt megint a bizonytalanság, hogy most nem találkoznak, és mikor találkoznak, és hogy lesz a találkozás. Még az is lehet, hogy itt a férfi a tudatosabb fél. Na, de lássuk akkor a szerelemre, mit tudhatunk meg bővebben. És a vágyra is kérnék szépen. Nagyon elgondolkodik a férfi azon, hogy mi történik, és miért érzi magát ilyen rosszul, és azon is elgondolkodik, hogy ezek az érzések, amik benne vannak, ezek mennyire újak, és mennyire másak, mint amit eddig megélt, és a vágyai azok nem csitulnak, sőt erősödnek, és például amikor így magába mélyed, akkor akár ezt össze is hasonlíthatja, hogy a múltban persze nem így volt, a múltban nem volt ilyen, és nem is értheti, időnként az is előfordulhat, hogy nem érti, hogy mi történik vele. Na és a női félnél látjuk, hogy ő pedig beleragadt ebbe a világba, hogy most nem találkozunk, és akkor most mi van, és akkor a veszteségre kérünk. És a látogatásra is. Persze az is lehet, hogy mondjuk ez egy megbeszélt találkozás lett volna, ami aztán elmaradt, és a női fél például emiatt aggódik, és nem biztos, most így, ahogy látom, nem biztos, hogy általában véve ilyen negatív hozzáállású, csak akár lehet ez egy pillanatnyi fotó az érzéseiről, arról, hogy milyen nehezen éli meg azt, hogy nem jött össze a találkozás, és ezzel ő azért küzd magában. Ebből gondolom, hogy nem is biztos, hogy ez egy állapot, tehát hogy ő még nincs olyan szinten, hanem sokkal inkább azt, hogy ez egy olyan pillanatot látunk, amikor ő neki meg kell vívnia azt a csatát, hogy ne húzza le vissza a 3D-s világ abból, ahova esetleg eljutott, hanem fel tudja dolgozni, hogy elmaradt egy találkozás, vagy hogy nincsen találkozás, és akkor azzal mit kezdjen. Úgyhogy itt érzésében ez is lehetséges, talán akik itt vagytok és nézitek, mind a kettő igaz. Kire egyik, kire másik variáció, és akkor megnézzük azt, hogy mi várható közöttük, hogyan alakul a kapcsolatuk, mi várható az ikerlángok között, hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben, erre kérnék szépen, hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben. Hát megint, vagy még mindig ott lesz a nehezítés, a találkozás, meg a együttléttel összefüggésben, meg hogy a távolság végre tűnjön már kettejük közül, de nem tűnik el egyelőre, úgy tűnik, hogy nem tűnik, és az örvendezés, tehát a kettejüknek a egymás iránti vonzalma, az a kapocs, ami kettejüket összeköti, az viszont úgy látom, hogy megmarad valamilyen szinten, de nem úgy, hogy tudnak találkozni, vagy legalábbis sok esetben nem lesz itt találkozás, még ha meg is beszélik. És akkor ezt mondtam az elején, hogy bizony lehet, hogy mi így ezt így
emberi szinten megbeszéljük, de ha ez mondjuk nincs bent, vagy nem fejlődtünk meg dolgokat, akkor nem engedélyezik a találkozást, és akkor közben jön egy akármilyen telefon, egy hirtelen ügy, egy bármi, ami aztán megakadályoz bennünket. Úgyhogy megnézzük, hogy mit jelent a bíró, mit tudhatunk meg itt a bizonytalanságról. Hát lehetséges, hogy itt mondjuk egy családi esemény az, ami megakadályozza a találkozást, és akkor az ellenségre kérnék szépen. Viszont úgy látszik, hogy az az előbbi negatív érzés, amit a női félben láttuk, az képes átalakulni egyfajta kitartássá, hűségé, képes magát legyőzni, és a kapcsolatot ugyanolyan színben látni, ahogy korábban, mielőtt ez a úgymond pánik pillanatok elhatalmasodtak rajta. A veszteségre is kérnék szépen. Hát úgy látom, hogy azért veszteségek meg a meghiúsolások ellenére itt megmarad a remény, főleg azért, mert hogy emlékeznek milyen együtt, emlékeznek arra, hogy milyen amikor jó, és nem csak a szomorúságot élik meg, hanem a boldog, örömteli, múltbeli pillanatokat is, és ebből táplálkoznak. És úgy látom, hogy ez a következő időszakra a múltbeli örömök szolgáltatják a továbbélést. Én köszönöm, hogyha itt voltatok, és megnéztétek ezt a videót. Most egyelőre ennyit tudok erről jelenleg mondani, hogy ez a kapcsolat itt van, az látszik, hogy ők tényleg külön fejlődnek, és mindegyiküknek a maga stádiumában van feladata, tanulnivalója, megélnivalója, ami nem egyszerű egyik sem, és még csak nem is ugyanolyan, mint a másiké, úgy nagyjából, de így mindennapi szinten az nem ugyanaz, és így egyáltalán nem is tudnak egymásnak segíteni, ezért fontos ez is például, mert így arra vannak utalva, hogy ezeket a segítéseket, meg bennünk lévő segíteni akarást, ezt adják már át az égieknek, és hagyják már, hogy ők dolgozzanak vele, és ne mi. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt vagytok, és megnézitek, és köszönöm azt is, hogy ilyen sokan igénybe vettétek az akciót, mint mondtam, még vasárnap estig, vagy 7-éig, inkább így mondom, lehetőség van rá, hogy féláron meg kérjétek azt, amit szeretnétek. A leírásban mindent megtaláltok, a kommentben megírhatjátok azt, hogy melyiket tapasztaltátok meg, például ezekből, amit így elsoroltam, ikerlángi problémákból és ikerlángi élményekből, de a lájkot és a feliratkozásokat is köszönöm, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!